Húha! Izgi. Hello, my friendek! Hogy vagyunk? Elköltöztünk! Üdvözöllek titeket a magammal hozott irreálisan nagy fotelemben. Egyelőre azt sem tudom, hogy üljek benne, illetve hát úristen, annyi minden van a fejemben, amit akarok mondani, hogy nem tudom, hogy mivel kezdjem. Tudom, hogy még nagyon üres a mögöttem lévő fal, meg nem is biztos, hogy itt fogok amúgy videózni, mármint hogy ebben a helyzetben. De arra gondoltam, hogy az első videót, amit felveszek ebben a lakásban, az legyen itt, mert ez tűnik a legjobban videósnak, ez a kis sarok. Elköltöztünk. Az ilyen alapinformációk azok, hogy ugye a Levivel költöztünk össze, és ez már azért jó ideje így szóban van, és tervben van, de most sikerült, és most jött össze. Pontosan 17 napja lakunk itt, és hát ez az egész költözés és minden, ami körülötte volt, az én azt gondolom, hogy kaotikusnak mondható, de itt vagyok, és mindent el fogok mondani, ami történt. Kezdjük egy tök egyszerű kérdéssel, hogy milyen igényeitek voltak a lakással kapcsolatban. Olyan lakást kerestünk, ami minimum 3 szobás a nappalival együtt. És igazából azért, mert a Levi itthonról dolgozik, én is itthonról dolgozom, csak ugye nekem azért kicsit másabb, mert nekem annyira azért nem kötött, szóval nincs egy ilyen fix munkarendem. Viszont a Levi éjszaka dolgozik, úgyhogy neki kifejezetten szüksége is volt egy olyan térre, ami csak az övé, és ahova be tud menni éjszakánként dolgozni, hogy engem se zavarjon, mikor aludni akarok, illetve hogyha esetleg itt olyasmi lenne, hogy valakik itt vannak éppen, de neki dolgoznia kell, akkor legyen hova mennie, bár amúgy ilyen még nem volt, és gondolom én, hogy nem is nagyon lesz, de hogyha lesz ilyen, akkor ott van neki a szobája. Meg úgy szerintem amúgy is kényelmesebb neki, hogy van egy kifejezett szobája erre. És akkor ezen kívül van ugye a hálónk és a nappalink. Ami még fontos volt, és ez igazából számomra volt fontos, az egy erkély. Nagyon szeretem az olyan lakásokat, amikben van erkély, ki lehet menni, nem vagy egész nap a 4 fal között, hogyha akarsz, akkor ott is lesz. Természetesen, de hogy megoldható, hogy kimenj egy kicsit a levegőre. Meg szerintem amúgy nagyon feelinges. Szóval most is, amikor volt az első lakásovató kis bulink, ilyen kis összejövetelünk, akkor is egyébként az este végén egész végig már kint voltunk a teraszon, szóval én imádom a teraszt, kellett erkély. Illetve ami nekem fontos volt, és bár végül is nem úgy, ahogy gondoltam, de megvalósult, hogy legyen egy klíma, ugyanis az én szobámban otthon volt klíma, és tudom, hogy mennyire meg egyszerűsíti az életet, és nem rohad lelórad a ruha nyáron esténként. Való igaz, hogy a mi hálószobánkban nincsen klíma, de itt a nappaliban van. Úgyhogy ez végül is ilyen szinten, hogy legyen klíma, van, csak ugye a nappaliban. Na de hogyha nagyon-nagyon meleg lesz jövő nyáron, akkor majd valószínűleg itt fogok aludni. Úgyhogy szerintem az ilyen alapdolgok azok ezek voltak. Illetve az, hogy ne legyen pici. Tehát, hogy legyen 3 szoba mindenképpen, de ne annak az árán, hogy mondjuk 40 négyzetméterrel legyen az a 3 szoba, mert az kb. Élhetetlen. Szóval, hogy azért sok dolog volt, amire figyeltem, de végül szerintem amúgy tökéleteset találtunk. És számomra egyébként fontos volt a környék is, mert mindenképpen olyan kerületbe szerettem volna költözni, ahol ingyen van a parkolás, ugye, mivel van nekem Piroska Gusztáv. És egyébként végül egy nagyon-nagyon jó kerületbe sikerült költöznünk, mármint olyan szempontból, hogy én ismerem ezt a környéket gyerekkorom óta, éltek és élnek is családtagok itt a környéken, szóval én imádom, hogy ide jöttünk, és szerintem ennyi volt, ami ilyen kikötés volt, mikor elkezdtünk lakást nézni. Ja, és azt is szeretném elmondani, mert azt látom, hogy itt sokan kérdeztek, hogy megvettük, meg ilyesmi, hogy nem, ez egy bérlemény, úgyhogy ezt a lakást csak béreljük. Honnan veszitek a legtöbb bútort? Szerintem talán eddig 2 dolgot vettünk összesen, és az egyik az az asztalom, amit igazából én vettem a Jyskben, mert ott most tök nagy leárazások vannak. A másik meg egy kanapé, ami itt van mellettem, és amúgy halljátok, beszéljünk egy kicsit erről a kanapéról, jó? Meg arról, hogy került egyáltalán ez ide. Mert ez egy csodálatos történet, amit örökre a szívemben fogok őrizni. A Marketplace-en nézegetek bútorokat, folyamatosan, amióta ide költöztünk, és előtte is. És hát megtaláltam ezt a kanapét, a 13. kerületben volt eladó, mármint hogy az eladója, az ott lakott, és ez az ő kanapéja,
Hú, ezt nagyon túlbonyolítom. Na mindegy, a lényeg az, hogy felhívtam a Danit, aki egyébként költöztetett is engem, hogy menjünk el a kanapéért, léci. Mondta, hogy semmi akadálya, hozza is a segítségét, akivel együtt szoktak dolgozni. És elmentünk a kanapéért, ami azt hiszem, hogy a 6. vagy 7. emeleten volt. Beszálltunk a liftbe. Na igen, szóval, hogy itt jönnek azok a dolgok, hogy valószínűleg nincs agyam. Beszálltam egy liftbe egy kanapénak a felével, a Danival, a Dani segítőjével, és a 4. beszállt mellénk egy Tracy, aki éppen munkába ment, tehát ő az épületben lakott, de beszállt hozzánk. Alapvetően a liftre ki volt írva, hogy 1215 kilót bír el, szóval nem a súllyal volt problémája, hanem a súly elosztással. Ez a félkanapé elfoglalta a liftnek az egyik felét, és ezért mi mindannyian emberek a másik oldalán álltunk. Ez azt eredményezte, hogy az első és a 0. között egy kicsit lezuhantunk, körülbelül fél órát voltunk bezárva a liftbe, mire jött a segítség, akik 4 tűzoltó voltak, és segítettek minket kiszedni. Na most, 2 emelet között voltunk beszorulva, ami azt eredményezte, igazából ki kellett minket emelni, és akkor, mikor mindannyian kijutottunk a liftből, hála Istennek, akkor mondták a lift szerelő urak, hogy hát akkor ez a lift majd csak holnap indul el. Mire megszólaltam, hogy elnézést, bent van egy kanapém. És akkor néztek rám, hogy önök tényleg beszálltak 4-en egy kanapéval a liftbe? Na most, amikor ezt kimondta, akkor nyilvánvalóan rájöttem, hogy valószínűleg ezt akkor nem kellett volna. És lehetséges, hogy az én agyamban is megszületett volna ez az gondolat, hogy lehet, hogy nem kéne, de nem így történt. Úgyhogy mondtam, hogy hát elnézést, én nem itt lakom, nem lehetne valahogy ezt a kanapét onnan kiszedni. És amúgy nagyon-nagyon kedvesek voltak, mert amúgy simán mondhatták volna azt, hogy nem, majd holnap, ha elindul a lift, akkor jöjjenek vissza, stb. Stb. De nem ezt mondták, hanem azt mondták, hogy jó, akkor megpróbáljuk kiemelni. Lift szerelő urak bemásztak a liftaknába, kinyitották a liftnek a tetejét, és a Dani és a segítője, akik ugye jöttek velem, ők meg, hát igazából, na mindegy, szóval ez egy nagyon kemény sztori, ők kiemelték. Úgyhogy ennek a kanapénak nagyon izgalmas története van, de amúgy nagyon szeretjük, mert szerintem nagyon kényelmes. A Marcsi meg a Klau aludtak is rajta, és a Klau azt mondta, hogy alváshoz viszont kemény, de amúgy a Mariannak még tök jó volt, szóval ez ilyen mixelt dolog. Lesz külön dolgozószobád, ahol videózol és horgolsz. Nincsen amúgy. Az a szoba, ami a Levinek ilyen irodának van megcsinálva, abban van az én fésülködő asztalom, és egy kisebb szekrény, amiben a fonalaim vannak. De egyébként valószínűleg mindent az asztalomnál fogok csinálni, vagy ebben a fotelben, mert amúgy ez az én helyem. Nagyon sokan kérdeztétek, hogy a Bözsiék költöznek-e velünk. És amúgy, jó, egy részről megértem amúgy a kérdést, de számomra, illetve hát alapvetően szerintem a család számára sem merült fel egyáltalán, hogy a Bözsiék velünk jöjjenek. Egész életükben kertes házban éltek, vagy ezt nem tudom, hogy mondjam, nekik mindig megvan az, hogy ott kimennek, futkorásznak. Szóval, hogy az ott jobb nekik, és ugye a Bözsi és az Umpi alapvetően is a család kutyája, szóval hogy nem így az enyém, vagy nem a Bettyé, ezért fel sem merült bennünk, hogy elhozzuk, illetve nyilván én nagyon-nagyon szerettem volna. Tudom azt, hogy nekik ott sokkal-sokkal jobb, úgyhogy meg se fordult a fejemben az, hogy komolyan elhozzam őket. Terveztek kis állatot? Üdvözöljétek Garfieldot! Garfield egyébként a Levinek a cicája, és 19 éves, úgyhogy már nagyon idősek vagyunk, igaz? És egyébként Garfield nem fog örökre velünk élni, csak a Levi anyukája éppen elutazott, és addig mi vigyázunk rá. De ő az első kisállat, akire komolyabb szinten vigyázunk, és próbálunk mindenre odafigyelni vele kapcsolatban. Igen, nagyon szép volt. A korából adódóan is nagyjából csak alszik és eszik, de nagyon cuki, és meg lehet őt mindig szeretgetni. Valójában a fején nem annyira látszik, hogy boldog, soha, és most már szeretne innen elmenni, ugye? Úgyhogy viszlát Garfield! Azt beszéltük meg a Levivel, hogy először menjünk el 5 meleg országba és 5 hideg országba nyaralni,
és világot látni, és majd utána legyen kisállatunk. Akkor szeretnénk majd kisállatot, hogyha kicsit így lenyugodott az életünk. Mennyire viselt meg a költözés? Én amúgy azt gondolom, hogy így lelkileg, mert szerintem erre gondolsz, lelkileg szerintem nem nagyon viselt meg, mert fel voltam rá készülve. Szóval, hogy például nem volt sírás, amikor eljöttem. Igazából bármikor találkozhatok a szüleimmel, bármikor hazamehetek, mert hogy apáik még mindig ugyanabban a házban laknak, ahol eddig laktunk. Bármikor láthatom a kutyáimat, bármikor otthon aludhatnék, hogyha szeretnék. Szóval, hogy így nem volt ilyen nagyon nagy elszakadás ez a dolog. És mivel már tök rég szóban volt, ezért így várható volt, hogy egyszer megtörténik. Egyedül az utolsó éjszaka volt fura, mert akkor azt éreztem, hogy valamit kéne... Jaj. Szóval, hogy így valamit kéne éreznem, de hogy is semmit nem éreztem. Nem volt ez az óriási nagy izgulás, nem voltam nagyon-nagyon szomorú, szóval mindenből ilyen kis minimális volt bennem, hogy nyilván szomorú voltam, mert ez volt az utolsó éjszakám, de közben meg nagyon izgatott voltam, mert utána meg itt volt az első éjszakám is. Nem tudom, olyan kis izgi volt, nagyon, inkább ezt mondanám. Mi volt a barátaid reakciója, amikor elmondtad, hogy költözöl? Amúgy mindenki örült neki, meg mindenki nagyon szurkolt, mindenki velünk volt, és jelezte lélekben, hogy itt van velünk, és például az Attila küldött nekem többször is lakásokat, hogy nézzem meg, mert ilyen paraméterekkel találtam, amikkel mi keresünk. Aztán, amikor beköltöztünk, a csajok például jöttek nekem segíteni az egyik nap pakolni. Mindenki valahogy így kivette a részét ebből a kis költözésből, és nagyon segítőkészek voltak, vagy nem tudom ezt, hogy mondjam. És aztán, mikor először látták a lakást, mondjuk még Andris amúgy nem volt itt, mert valamit csinált, csak nem emlékszem már, hogy mit. Ugye olyan helyre költöztök, ahol lesz vendégfürdő. Természetesen, úgy ahogy Attiláéknál is, nálunk is van vendégfürdő, ide bevágok róla képeket. Ugye milyen szép. Tök olyan, mint az Attiláéké, csak amilyen egy kicsit jobb. Honnan szereztél dobozokat a pakoláshoz? Amúgy elmentem oda, ahol a Horgolt Szeretethez vásároltam mindig azokat a dobozokat, amiben feladtam a csomagokat. Azt hiszem Vanapek, Újpest, vagy valami ilyesmi a nevük. És ott vettem kifejezetten költözéshez, beszart a légfrissítőm, és ott vettem kifejezetten költözéshez való dobozokat. Végül Újpest lett? Nem Újpest lett amúgy. Voltak ott is olyan lakások, amik nagyon tetszettek nekem. De egyébként úristen, ez a lakáskeresés, ez amúgy borzalmas. Szóval erre azért készüljetek fel. Mindenki, aki most vagy a közeljövőben akar költözni, borzalmas. Bármi, amit feltöltöttek, egy perc múlva már volt rá 75 jelentkező, és majd a jövő év kedjén meg lehet nézni, de addigra már biztosan elviszik. Mivel fiatalok vagyunk, és amúgy is ez volt az első lakás, amit kibéreltünk valaha itt Budapesten. Így is nehéz volt, mert ugye nem bíznak bennünk annyira a főbérlők, nyilván hiszen nem is adtunk még rá alapot, úgyhogy nehéz volt nagyon. De egyébként mondom, volt Újpesten is olyan, ami nagyon tetszett, csak soha nem hívtak vissza, nem vették fel a telefont, vagy ha visszaírtak, akkor is azt írták, hogy hát már nem aktuális, úgyhogy végül is nem Újpest lett amúgy. De nagyon közel vagyunk Újpesthez, szóval no problem. Lesznek ilyen költözős, berendezkedős videók? Hát amúgy már berendezkedtünk, mert amit hoztunk, az már minden el van pakolva. De amúgy azt nem tartom kizártnak, hogy valami olyan videó legyen, ahol egy helyiséget, vagy bármit így összerántunk, hogy így pacek legyen. De közben amúgy arra is gondoltam, hogy lehet, hogy ezt az egész ilyen lakással kapcsolatos dolgot átvinném amúgy TikTokra, úgyhogy most ez még így kérdéses, de amúgy lehet. Lesz olyan szoba, ami rózsaszín teljesen? Úristen, az mennyire jó lenne. Ezt nagyon imádnám, úristen. Én is most költöztem fel, bármit tanács, hol olcsóbb a kaja. Hát mi mindig az Aldiban és a Lidlben vásárolunk. Szerintem ott van a legjobb áron, meg ugye hát ami nagyon fontos, hogy nyilván az van a legjobb áron, amit te főzöl meg. Az ilyen rendelgetés, hogyha spórolási van. Ez amúgy jól nehezen aludtatok az első napon. Én nagyon nehezen aludtam el, viszont miután elaludtam, tökéletesen aludtam. Szóval, hogy nagyon kipihent voltam másnap, meg így minden rendben volt velem, és azóta is amúgy tökre minden okés.
könnyen alszom el, szóval nincsen ez, hogy így órákig forgolódnék, bár mondjuk én amúgy sem vagyok ilyen. Óbudára költöztél vissza. Elnézést, életemben nem laktam Óbudán. Bocsánat, téves info. Hamis. Nem fog hiányozni a magyar family? Dehogy nem. Betty is veletek költözött, vagy ő máshova. Ja tényleg, mert ti erről nem is nagyon tudtok. A Betty is elköltözött. Nem velünk költözött el a Betty. Most amúgy zsigerből elmondtam volna, hogy melyik kerületbe költözött, de nem tudom, hogy akarja, úgyhogy nem mondom el. De igen, a Betty is elköltözött, és külön. Ezek voltak azok a kérdések, amikre így konkrétan választ tudtam nektek adni. Amúgy én imádom ezt a lakást, és szerintem a Levi nevében is beszéltek erről. Még egy csomó minden amúgy hiányzik, amit szeretnénk majd venni, de így minden szép lassan, szóval most még amúgy ott tartunk, hogy nem tudom, akartam főzni egy levest, akkor elmentünk egy lábast venni, utána akartam főzni egy tésztát, akkor elmentünk serpenyőt venni, a második lakásavatóra akartam sütni ilyen pizzás golyókat, akkor elmentünk tepsit venni. Szóval, hogy tudjátok, ilyen, még itt minden csak itt töltögetünk fel, tapasztaljuk ki, hogy miből mennyit kell venni, mi hogy működik kettőnknél. Mert ugye én egy 4 fős családból jövök, ahol aztán a bevásárlás is például tök más, mint egy 2 fős. És nem tudom, szóval, hogy még nyilván vannak dolgok, amik furák, meg szokatlanok, de hogy minden nagyon izgi. És szerintem tök jó. Ez az egész időszak, ami most jön, meg ami van, amiben éppen vagyunk, ez szerintem tök jó. Úgyhogy én nagyon boldog vagyok. Amúgy, hogyha bármi kérdésetek van, amire nem válaszoltam, akkor azt írjátok meg lent kommentben. Köszönöm, hogy velem tartottatok, és mennyire durva, hogy mióta néztek engem, és most itt tartunk. Hogy már el is költöztem. Na. Úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és puszi!